Google kivezeti a how to találatokat a SERP-ből. Csente Zoltán vagyok, az Adobs Digital SEO ügynökség alapítója, ez pedig a gyors hír rovatunk. Ha szeretnél értesülni a legfrissebb SEO hírekről, iratkozz fel listánkra. Pénteken jelent meg a hír, miszerint a Google nem fogja megjeleníteni ezeket a találatokat a találati listában. Korábban ezt csak mobilra jelentették be, most viszont már desktopon sem fognak megjelenni ezek a találatok. Miről is beszélünk, mi ez a How to Rich Snippet? Ugye amikor kerestél valamire, hogy hogyan kell valamit megcsinálni, akkor a Google azt úgy jelenítette meg, hogy egy rövid összefoglaló után pontokba szedve a lépéseket megjelenítette, hogy hogyan kell elkészíteni azt a valamit. Például hogyan készíts egy rántottát, erre lehetett optimalizálni úgy, hogy a cikkben elhelyezünk egy ilyen how-to sémát, ami igazából egy JavaScript alapon megírt információ kereső robotoknak, ahol az egyes pontokat fel tudtuk venni, és ezt a Google megjelenítette a találati listában. Ez a jövőben nem lesz. Használni nyugodtan lehet, de azt mondja a Google, hogy eredménye nem lesz. Ettől függetlenül a más kereső robotok használhatják, így kivenni a már megírt sémákat én nem javaslom, de a jövőben meggondolandó, hogy akarjátok-e használni ezt a sémát.